Megértése az nem lehetséges önmagában, csak a valóság megértésén keresztül, mert hát a munka is a valóságnak a része. Azt jól tudod, hogy az emberi elme nem tudja megérteni a valóságot, hazugságot felfogja, az igazsága elboldogul, de a valóságot nem tudja megérteni, mert a valóság az elme számára a határtlansága miatt felfoghatatlan. Ennek ellenére megéri megpróbálni eljátszani a lehetőségekkel, hogyha a valóságot szeretnéd megérteni. Igazából egyetlen dolgot kell csinálnod, a tudomány eredendő hozzáállásával kell figyelned a világot. Hangsúlyozom, a tudomány eredendő hozzáállásával, nem a maival, az eredendővel. Az ostob ember hozzáállása a világ felfogásához az, hogy vagy mindent elhisz, vagy nem hiszel semmit, de igazságnak, valóságnak csak a saját elképzelését képes elfogadni. Ezzel szemben a tudomány eredendő hozzáállása pedig az, hogy semmit nem hiszel, de semmit sem tart elképzelhetetlennek. Ez a kulcs. Te is így elkérdéshez, ne higgy el semmit, azt sem, amit én mondok, de semmit se tarts elképzelhetetlennek. Nyugodtan fogadj be mindent. A valóság megértése az elme számára, ahogy mondtam, a határtlanság miatt nem kivitelezhető. Maga a határtlanság nem áll másból, mint végtelen határok összességéből. A létezés önmagában nézve csak úgy lehet határtlan, hogy végtelen mennyiségű határt él meg. A határok megélése mindig az egyén szellemiségétől függ. Mindig attól függ az egyén, honnan nézze a világot, illetve a világ a létezés melyik szintjén él. Melyik szintjén képes teremteni. Hogyha a munkában akarsz teremteni, akkor neked is azon a szinten kell létrehoznod a valóságot, amelyik túlmutat már az anyagon. Fogalmazzunk úgy, hogy a határtlanság rendszere folyamatosan durvul, folyamatosan sűrűsödik a matéria felé. Van az anyagnál sűrűbb rendszer is, van az anyagnál kevésbé sűrűbb rendszer. Viszont a teremtés általában úgy működik, hogy a kevésbé sűrűbbekbe eldobsz egy teremtő erőt, mondjuk egy bumerángot, ami a kevésbé sűrű rendszerekben megindul, majd becsapódik az anyagban, majd visszatér a kevésbé sűrű rendszerekbe. Képzeld el azt, hogy amit elképzelsz, amit elgondolsz, az megindul, az egy kevésbé sűrű rendszer, a gondolat vagy az érzés, a teremtő képzelet. Majd az megindul az anyagban, ott megvalósul, meg visszatér hozzád okozatként. A munka is így jön létre. Magyarán neked olyan szintű rezgést kell tudni gerjeszteni az elmédben, olyan szintű rezgésekkel kell tudnod dolgozni, amelyek létrehozzák azt, amit szeretnél, amire vágysz. Ezt nem könnyű megcsinálni. Nagyon fontos, hogy megértsd, hogy az általános tanításokkal ellentétben nem az fog létrejönni a világodban, amire vágysz, amit akarsz. Ha valamit elképzelsz, nem az fog bekövetkezni. Ritka az eset, amikor pont az következik be, amit szeretnél. Általában az jön létre, ami a kívánságod összessége. Ez mit jelent? A megföld a világban minden az ellentétekből épül föl. Az anyagi univerzumban van fekete, van fehér, van benne szürke is. De igazából a fekete és a fehér, az érme az egyik, az érme másik oldala hozza létre a harmadik utat, ugye az érme élét a közepet. Mindennek van jobb és bal oldala, mindennek van fekete és fehér része, minden felosztható magasságra, mélységre. Minden csak azért kap értelmet, mert van ellentéte is. A jó magában nem értelmezhető, a rossz magában nem értelmezhető, csak a kettő együtt van. A munka csak akkor értelmezhető, hogyha van munkanélküliség. Amikor az ember valamit akar, valamit teremt, valamit létre akar hozni, akkor ebben a kettősségben teremt, ha tud róla, ha nem. Általában az emberek nem tudnak róla, csak egy valamit szeretnének, akarnak mondjuk egy jó munkát, a munkában akarnak jobbak lenni. De azáltal, hogy ezt a vágyat megteremtik maguknak, azáltal, hogy az elméjük ezt a rezgést elengedi a mindenségbe, és hagyja, hogy ő bekövetkezzen az anyagi dimenzióba is, ezáltal létrehozza az ellentétét is, máshogy nem mehet. Abban a pillanatban, hogy kigondolod azt, hogy te szeretnél jobban, hatékonyabban dolgozni, vagy szeretnél magad számára jobb, előnyösebb munkát, abban a pillanatban létrehozod az ellentétét is, tehát megteremted azt is, hogy a munkában kevésbé legyen hatékonyabb, megteremted azt is, hogy akadályokat gördítesz magad elé a munka keresésében. Tudom, ez furcsa hangzik, de neked így van. Gondold egy dolgot logikusan, hogyha minden ember megteremthetné azt, amit valóban akar, ha egy gondolat a fejedben kiviláglik, és az létrejönne az anyagban, abban a pillanatban, akkor már az emberiségre kihalt volna. Mert gyakran megesik veled is. Vezeted az autódat, előtte beltaposnak a fékbe,
elkezdesz anyázni és felkiáltasz, ó, hogy dögölne meg. Gondolj bele, akkor ez így történne, akkor ott meg is halna az illető. Innentől fogva a teremtő erőnk nem így működik, nem ennyire kézzelfogható, nem ennyire markáns, szüksége van az időre, és mivel az elménk szétszólt, mivel az elménk nem tudja igazából ketté választani a határtlanságot, nem tudja megtenni azt, hogy a határtlannak csak bizonyos részeivel foglalkozik, ezért abban a pillanatban, ahogy teremtesz, abban a pillanatban megteremted mind a két oldalt. Magyarán, amikor nekiülsz, otthon leülsz és álmodozol, ábrándozol arról, hogy neked milyen munkád legyen, hogy hogyan találd meg a neked való munkát, akkor megteremted annak az ellentétét is, tehát a vágyaddal egyirányúan magad ellen is dolgozol. Hogy lehet ezt kiküszöbölni? Magadlóg egyszerű, megoldható. Önmagában nézve a teremtés folyamatát, a munka folyamatát, a munka megtalálásnak és a munkavégzésnek a folyamatát. Az elménk igazából 70% erőt ad, energiát ad annak, amit nem akarunk, és 30%-ot annak, amit akarunk. Ez azért van, mert a normál ember az elméjével nem tud eléggé fókuszálni. Nem tudja megtenni azt, hogy egy gondolatra fixálódik, egy gondolatra koncentrál, és azt erősíti. Megfigyelte is, amikor gondolkozol valamin, de rengeteg gondolat csapong a fejedben, olyan az agyad, olyan az elméd, olyan a szellemed, a lelked is, mint amikor a tóvízén ott vannak a madarak, nyugodtan, szépen a kacsák el vannak a vízen, puskalövés, az összes madár felszáll. Mindig így gondolkodunk. Nem tudunk egyre fókuszálni, nem tudunk egy madár röptére igazából figyelni. Másrészt, ami a teremtő erőnk, ami bennünk van, az igazából nincs a kezünkben, az elménk ugye nem képes fókuszálni, a nagy része elveszik, nagy része lappang a tudatlan szintjén, illetve mélyebb szinteken. Innentől fogva, amire vágyunk, tegyük fel, jó munkát szeretnénk, amire nem vágyunk, a rossz munkára, az lemegy a mélybe, és a mélyben kapott nagyobb erőknek köszönhetően jobban teljesül be az. Ezért van az, hogy legtöbb ember életében sokkal több a számára negatív, vagy számára hátráltató véletlen. Sokkal több a számára inkább kellemetlen folyamat, mint az, amit ő elképzelt magának. Különben mutatja, jól tükrözi a szellemi fejlődést az, minél tudatosabb valaki, minél inkább önmagát éli meg egy egyén, annál simább az élete, annál inkább azt tudja megteremteni a saját magának, amit szeretne. Hangsúlyozom, hogy a legtöbb ember, legtöbb hétköznapi vagy normális embernek nem lesz arra szükséges sose, hogy teljesen kristályosan, tudatosan teremtsen, nem lesz arra szükség, hogy elképzel mondjuk egy banántortát, és az egy percben megjelenik az asztalán. Erre nem lesz szükséged. Viszont arra azért szükséged lesz, hogy minél kevesebb hordalék gondolatod legyen, minél kevesebb úgymond mellék másodrezgést hozzá létre, amivel csak a saját életedet, a saját létezésedet vered falak közé. Következőképpen lehet ezt megcsinálni. Hogyha jó munkát szeretnél magadnak, ha nincs munkád, vagy ha azt szeretnéd, hogy a munkád, ami már van, az sikeresebb legyen, az jobban haladjon előre. A következő a trükk. Fogod magad, és leülsz havonta egyszer, 2-3 havonta egyszer, nem kell többet. És hagyod, hogy a fejedben összeálljon az a kép, amellett a munkádat szeretnéd vinni, amire szeretnéd, hogy a munka bejön az életedbe, egy bizonyos munkavégzés létrejöjjön. Leülsz és elképzeld azt, hogy a vállalkozást, a céget merre halad. Nem kell nagyon erőltetni. És nem is álmodozni, nem is ábrándozni kell, hanem hagyni kell, hogy meglásd azt, hogy mi lesz veled a jövőben. Tudom, ez misztikusan hangzik, de legtöbb ember képes rá, hogy nem előre elképzeli azt, amit szeretne, hanem hagyja, hogy a jövő, ami majd lesz, fogalmazunk így, mert igazából az már most van. Tehát az, ami majd lesz, szépen bejöjjön az életébe, szépen becsorogjon a valóságába. Nem véletlenül mondtam azt, hogy nem kell sokat csinálni, elég havonta, 2-3 havonta egyszer. Úgy képzeld ezt a dolgot, a teremtés, tudatos teremtés folyamatán, mint amikor elveti a szántólvető a búzát. Fogod, elvetted, utána hagyod, hogy az magától szépen növekedjen. Eltelik az idő, szépen elkezd növekedni. Ha már növekedett pár hónappal később, már gondozod, már odafigyelsz rá, aztán megint igazából az időjárásra, a szélre, az esőre, a napfényre vízod. Majd amikor már megérett, akkor arathatsz. Ez egy hosszú folyamat, hónapokig eltart, de nem minden nap, nem minden percben vagy ott, és gondozod a növényedet. A teremtés is ilyen. Fogod magad, havonta 2-3 egyszer leülsz, és nem erőlteted a jövőre a képet.
Nem erőlteted rá a mindenségre a saját akaratodat, hanem hagyod, hogy a már létező megnyilvánuljon. Ez valamikor kellemes lesz, fogod látni, fogod érezni, mint ott lennél, hogy bekövetkezik, és be is fog következni. Valamikor kellemetlen, azt fogod érezni, és azt fogod látni, hogy igazából a jövő, ami most felé tart, a számodra nem jó, az neked nem kell. Ilyenkor ezt kikerülheted. Fontos megérteni a teremtés folyamatában, nagyjából az olyan, mint a madárnak a röpte. A felszállás nehézkes, oda kell figyelni. Aztán, amikor már repülsz, akkor kihasználod a lehetőséget, a szeleket, szépen mehetsz följebb, följebb és följebb. De minél magasabbra jutsz, annál nagyobbat fogsz zuhanni. Neked, mint teremtőnek ezt számításba kell venni, hogy igenis, hogyha magasra kerülsz, akkor bizony a zuhanás nagyobb lesz. Oda kell jutnod, hogy a zuhanási röptét, a zuhanás ívét, a mélységét tud befolyásolni. Hogyha képes ezzel tudod teremteni, akkor az időt is, meg a teret is a magad képére, formára fogod tudni változtatni. Nem úgy, mint egy mágus a könyvekben vagy a filmeken, nem úgy, mint az ilyen állítólagos téved keleti szentek, hanem sokkal valóságosabban, sokkal természetesebben. Azt fogod megélni, hogy a jövő, ami mindig bizonytalan volt, egyre inkább képlékenyé válik. Azt fogod megélni, a múlt, ami mindig éles volt és sajgó és fájdalmas, egyre inkább elolvad, egyre inkább felolvad benned. Abban a pillanatban középre kerülsz, a létezésben középre kerülsz. Fontos, hogy megértsd, hogy a határtlanság az önmagában véve pontszerű. Nincs kiterjedése, csak mélysége. Csak úgy értem, határtlan, hogy igazából végtelen határai vannak. Ennek a függvényében pedig már a teremtés is csak így működhet. Hogyha valaha oda kerülsz, hogy tudatosan akarsz teremteni, hogyha valaha oda jutsz, hogy fölfogod a mindenség valóságát, és megérted azt, hogy a határtlan létezés voltaképp benned van, a te létezésed benned van, a többieké bennük van, és hogy a semmiben, amit térnek nevezel, ami igazából nem létezik. Ezen a nem létező téren belül játszátok a játszmátokat, akkor a teremtésetek összeolvadhat, akkor a munkátok közössé válik. Ennek ugye ott van a fizikai formája, könnyen látható, könnyen észrevető, hogy igenis, mikor meg kell emelni egy nehéz tárgyat, akkor több ember többre jut, mint egy. Ez nem csak fizikai formában, ez így működik, szellemi, energetikai formában is, igenis a több ember teremt valamit, ha egy közösség, egy család, egy nép teremt együtt valamit, akkor sokkal hatékonyabban létrejöhet, sokkal több lesz benne az energia. Ha rájössz, akkor megtalálhatod azokat az embereket, akik azt akarják, amit te. Akik a maguk világában, maguk valóságában pont ugyanazt élik, amit te is. És innentől fogva a teremtés közössé válik, megerősítik a folyamat. Jelen pillanatban most ez zajlik. A Föld az internetnek köszönhetően és sok más hatásnak köszönhetően a Föld népei próbálnak közösen teremteni. A baj csak ugye az, hogy mindenki ész nélkül teremthet. Innentől fogva könnyen beköl a rendszerbe egy-egy olyan fogaskerék, amelyik törött, amelyik nem úgy működik, amelyik gátolja a folyamatot. De hát ilyen a világ. Hogyha a magad életét akarod rendbe tenni, az neked is, egyed magadnak is sikerülhet, de ha vannak, akik segítenek, akkor könnyebben fog menni. Hogyha a világ életét, a világteremtést akarod helyre tenni, vagy ha nem is az egész világét, de mondjuk a barátodat, a családodét, akkor is a magad világába kell kezdeni, akkor is a magad létezését kell helyre tenni. A teremtőerő a tiéd. Segíti a mindenség, mert hát alapvetően egyek vagytok, látszólagos határok miatt igazából az, hogy messze van, az voltaképp itt van benned, test közelben, szó szerint. Ennek ellenére magad életét kell helyre tenni, mert a te teremtő erőd benned nyilvánul meg. Hogyha csak a többiekre akarsz számítani, vagy ha csak a többiekkel akarsz foglalkozni, akkor elveszíted a magad forrását, elveszíted azt a lehetőséget, ami most előtted van. A siker valósága is magában nem élhető meg. Tehát nagyon fontos, hogy megértsd, hogy a határtlan valóság miatt, ha egy adott témának a valóságát keresed, vagy azt akarod megérteni, az önmagában nem értelmezhető, hiszen
a határtalan valóságnak egy témavalósága, és csak a része. Tehát magát a valóságot kell tudnod kezelni, felfogni, és abban létezni. Önmagában egy témavalósága, egy téma teljes igazsága, fogalmazunk így, ez nem megérthető. Az agynak nehéz ezt felfogni, nehéz elfogadni, nehéz befogadni, de meg kell próbálni, hangsúlyozom, lazán, nyugodtan, könnyedén. Ha nem értesz egyet valamivel, az nem baj. Ha nem érted, az sem baj. Ha nagyon értesz mindent, inkább az a baj. Maga a siker valóságában a szokásos dolgot kell tudni megérteni. A mindenség határtalansága miatt végtelen határból áll. Úgy szoktuk mondani, hogy végtelen rendszerekből áll. Mindenféle rendszernek különféle szabályai vannak. Adott rendszerek más szabályok szerint működnek. Nagyjából úgy, mint a fizikai univerzumban. Külön rendszer van a Földbolygón, teljesen más rendszer van a Holdon, teljesen más van a világűrben. Még a Földön magából is több rendszer létezik. Más rendszer van a levegőben, más rendszer van a vízben, mások a törvények, mások a létezés alapelemei. Itt a fizikai valóságunkban az a marketing szöveg, és ezt nyomja neked mindenki már több ezer éve, hogy mindent megtehetsz a saját sikeredért, hogy mindenki a saját szerencsének a kovácsa. De ez csak részben igaz. A valóság az, hogy pont a siker valóságában élheted meg azt, hogy igenis vannak dolgok, amiért tudsz tenni, van, amiért viszont nem. Ha valóban sikert akarsz megélni, ha valóban szeretnél sikeres lenni, föl kell fogni azt a valóságot. Hogy bizonyos lépések a tiéd, bizonyos tetteket meg tudsz és meg is kell tenned, de bizonyosakat nem. Azokat csak várhatod, hogy a tettednek a következménye bekövetkezzen, és úgy következzen be, ahogy szeretnél. Nem lehet mindenért tenni a siker érdekében, sok dolgért lehet, sok minden nem. Igenis sokszor szükséged van a szerencsére, vagy az, amit szerencsének nevezünk, sokszor szükséged van a véletlenre, vagy az, amit véletlenek nevezünk. Most elmagyarázom, hogyan kell tenned azokért a dolgokért, amiket tehetsz, és hogyan kell tenned a véletlenekért, mert igazából azokért is tehetsz. Ha sikeres akarsz lenni, akkor fel kell fogni a saját lehetőségedet. Ezt mondtam már korábban is, hogy a sikernek nem az a lényege, hogy a többiekhez képest legyél sikeres, hanem az a lényege, hogy a saját képességedhez mérten, a saját erődhöz mérten tegyél meg mindig mindent a sikerért. Tehát első lépésben a saját teremtőeredet kell megtalálni, az, ami neked van, és az a forma, ami a számodra felhasználható. Nincs értelme követni olyan sikeressé vált embereket, akik más erővel, más tehetséggel rendelkeznek, és nincs értelme olyan utakat, olyan vallásokat sem követned, olyan filozófiákat, olyan rendszereket sem erőltetned, amit nem te értél meg a saját lényedben. Mondok egy jó példát, hogyha beszélsz egy témáról, és túlságosan sok idézetet használsz, túlságosan sokat emlegeted mások gondolatait, akkor a teremtésed meg fog akadni, mert nem a saját utadat éled meg, igazából csak egy árnyék, csak egy másolat marad. Maga a teremtés ilyen egyszerű. Föl kell fognod azt, amit mondtam már korábban, hogy különféle rendszerekben áll a világ. Föl kell fognod azt, hogy bizonyos rendszerekben mások a szabályok. Föl kell fognod azt, hogy te melyik rendszerben vagy, kezdésnek ugye az anyagi világban vagy te is, mint a legtöbben. Föl kell fognod azt, hogy az adott rendszerben hol helyezkedsz el, a legtöbb ember, aki a sikerre éhezik, aki keres valamit, az általában egy zárt rendszerben helyezkedik el, ez azt jelenti, hogy a lehetőségei nem adottak, nincs elég pénze mondjuk a teremtéshez, nincs elég energiá, nincs elég kapcsolata, sőt olykor még nincs elég agya sem, nincs elég tudásanyag a fejében. Ezt meg kell látni, hogy nagyjából hol helyezkedsz el, és annak függvényében kell megválasztanod a teremtésnek. Nagyon fontos, hogy mindig, ahogy a munkánál is említettem az előbb, hogy mindig képes legyél arra, hogy vágyj a sikerre, hogy ki tud vetíteni azt az állapotot, amit te sikeresnek tartasz, de ne elképzeld, ne csak rá akar erőltetni a mindenségre azt, amit te szeretnél. Hagyjad, hogy a mindenség szépen húzzon felét, hagyjad, hogy a siker megvalósulását a jövőben azt felfog, ne pedig erővel létrehoz. Itt is meg kell tudod tenni azt, hogy ha már felfogtad, hogy a fizikai univerzumban hol van a helyed, hogyha már megértetted azt, hogy milyen lehetőségeid, kapcsolataid, milyen intelligenciád van ahhoz, hogy sikeressé váljál. Miközben a fizikai világban teszed a sikerért, közben olykor havonta, 2-3 havonta egyszer le kell ülnöd, és hagynod kell, hogy érezd a siker zamatát, hagynod kell, hogy fölfogd azt, hogy te már ott vagy.
be kell tudnod fogadod azt, hogy a siker már létezik, a sikerod az már megtörtént, csak még a fizikai univerzumban még nem testesült meg, még fogalmazunk úgy, nem jött el az idő. De már ott van. Ha ez bekövetkezik, meg képes leszel arra, hogy miközben a fizikai világban teszel a sikeredért, közben a szellemi lelki világban ebből a fajta másodlagos teremtéssel képes vagy finoman teremteni, akkor siker előbb-utóbb be fog kúszni az életedbe, előbb-utóbb ott lesz. A kérdés az, hogy mit kezdesz vele. Az emberek jelentős része, amikor éppen sikeressé válnak, akkor általában elugrik előle. Ahogy szoktuk mondani, hiába jön a szekér, hiába hozza a sors lehetőségeket, legtöbb ember nem száll föl rá, nem érved. 2. Ha rájöttél arra, hogy hol van a helyed a világban, ha rájöttél a jelenlegi határaidra, a képességed határaidra, akkor ezeket tágítanod kell. És más rendszerekbe kell tudnod lépni, más finomabb rezgésekben is képesnek lenni a cselekvésre. Ez megtéte spontán. A legtöbb spontán teremtés akkor szokott létrejönni, hogyha az embert egy nagyobb sok hatás éri. Ez lehet pozitív, vagy lehet negatív, lehet kellemes, vagy éppen kellemetlen. Ha egy bizonyos sok hatásban tudsz teremteni, egy bizonyos sok hatásban tudsz gondolkodni, akkor a sikered gyorsabban manifestálódik ebben a világban, akkor a siker maga nagyobb energiával indul az útjára, és nagyobb energiával fog visszatérni hozzá. Mondok egy pár példát. A pozitív, spontán teremtő hatás például az, amikor még táncolsz és üres az elméd. Pontosabban az elméd nincs jelen, ezért üresnek érzed. Valójában az elméd sosem üres. Vagy amikor képes vagy meditálni, vagy éppen amikor figyelsz, gyakorlod a tudatosságot, és egyszer csak megéled azt a pillanatot, amikor jelenlétben nincsenek határok. Ez egy ilyen pozitív, építő jellegű, spontán teremtési folyamat. A negatív, spontán teremtési folyamat például, amikor nagyon megijedsz. Baleseted van, és akkor megrémülsz, amikor majdnem meghalsz, amikor egy sok hatás jön. Ha abban az üres állapotban képes vagy egy nagyon picit fókuszálni arra a sikerre, amit el akarsz érni, ami nem könnyű, ugye, amikor éppen majdnem meghaltál, de képes vagy az ilyen sok hatásokban spontán rágondolni arra, amit el akarsz érni, akkor be fog következni, gyorsabban fog bekövetkezni, mint hogyha simán álmodozol vagy ábrándozol róla. Hogyha a siker valóságával kacérkodsz, ha szeretnél a siker útján, valódi útján járni, akkor jól tudod, hogy mindig minden, ami valódi, az akár lehet ártalmas is. A legtöbb szellemi út, szellemi iskola, vallás vagy filozófia az nem más, mint babona. Innentől fogva ártalmatlan, mert igazából nem árthatsz fel magadnak. Hiába hiszel a démonokban, hiába hiszel az angyalokban, hiába imádkozol bőzen bármelyik Istenhez, vagy gyógyítasz kézátétellel boldogot, boldogtalan. Igazából a nagy többség az csak babona, nem a valóságot írja, csak a valóságnak egy szeletét. Innentől fogva nem tudsz vele ártani magadnak is, általában nem tudsz vele ártani másnak is. Ezzel szemben, ha a valóságot akarod megélni, és a valóságot próbáld változtatni, annak lehet olyan következménye is, ami számodra nem kellemes. Fontos, hogy megértsd, hogyha sikerre vágysz, akkor a siker útja, ha nem is rögös, de azért buckákkal lesz teljes. Amíg oda eljutsz, hogy te az egyén a saját valóságodat tudod harmonizálni a többi egyén és a mindenség valóságával, amíg az alapvetően egy határtlanság valóban egyé válik, számodra is egyé válik, az ideig óráig eltart. Az egy növekedési folyamat, az nem megy egyik napról a másikra. Az nem úgy működik, hogy elmész egy tanfolyamra, és 3 nap múlva hazamész, és képes leszel bármikor sikeressé válni, bármikor a siker valóságát megélni és megteremteni. Ez egy hosszú folyamat. Úgy szoktuk mondani, hogy a valóság megtapasztalása eleinte kellemetlen szokott lenni, eleinte fájdalmas élményekkel jár, ugyanis ahhoz, hogy megéld a valóságot, ahhoz le kell bontani a benned lévő falakat, hogy határtlanná válhass, hogy megtapasztalod a határtlanságot, ahhoz bizony a benned lévő határokat fel kell oldani. Na most a benned lévő határok azok mindig úgy működnek, mint a kínai nagy fal, hogy vastag, magas falak, belül üregesek. Ott vannak belőle elrejtve azok az emlékek, élmények, azok a negatív tapasztalatok, azok a fájdalmas események, amiket el akarsz rejteni magad elől. Ezekben a falakban hordozod nem csak ezeket a múltbéli eseményeket, hanem hordozod a valódi énedet, azokat a tulajdonságaidat, amikkel nem szívesen szembesülsz a tükörben. Magyarán, amikor elkezdenek a falaid oldódni, elkezdesz a határtlansággal egyé válni, akkor ezekből a falakból előjönnek azok a kellemetlen érzések, fájdalmak, szorongások, félelmek, fóbiák és stb. Amiket dugdos, amiket rejtegetsz. Magyarán, hogyha a valóságod valódivá válik,
hogyha az utad valódivá válik, akkor eleinte fájdalmakkal fog szembesülni, eleinte nem biztos, hogy fogod élvezni a határtlanságot. De később ezek a falak feloldódnak, később a bennük tárolt fájdalmak, ezek a mérgek elszivárognak, elpárolognak, és meg fog tudni élni azt a mondhatni határtalan lényt, aki a határokkal együtt adja a határtlanságot. Maga a siker megteremtésében nem csak a teremtése lényeges, hanem a fenntartása és aztán az elengedése. Nagyon fontos, hogy fölfogd, hogy a mindenségben mindig minden változik. Sosem állandó semmit, csak állandónak látszik. Egyetlen dolog, ami biztos a mindenségben, az a bizonytalanság és a folyamatos változás. Ha a siker megszűnik az életedben, hagynod kell, hogy megváltozzon. Ha nem engeded, hogy változzon, meg előbb-utóbb ellened fordul, és úgy változik meg, ahogy nem akarod, hogy nem feltétlenül számodra kellemes. Amikor sikeres lettél, akkor hagyjad, hogy új sikerek jöjjenek, hagyjad, hogy a régi finoman elenyészen, hagyjad, hogy a gyümölcs, amit megszereztem, bekaszíroztál a siker hatására, az eltűnjön, átadja a helyét újabbaknak, másoknak. Ha ezt nem teszed meg, a sikert nem engeded el, akkor nem marad ott. A siker csak akkor lesz állandó az életedben, ha hagyod, hogy olykor pillanatokra eltűnjön. Nem lehet mindig napfény az égen. Kell az éjszaka is. Ha pedig a siker állandóvá válik azáltal, hogy folyamatosan fluktál, hol eltűnik, hol megjelenik, akkor bizony tudnod kell a sikert elengedni és végképp megszabadulni tőle. A siker pont olyan, mint minden más az életedben, amíg nincs, addig kell, addig szükséges, ha már ott van, akkor élvezhető, de ha túl sokáig marad, akkor teherré válik, és szépen lassan elemész. Fontos, hogy a megfelelő pillanatban el tud engedni a sikert. Mert hát a végtelennek köszönhetően a siker és te is egyek vagytok, igazából elengeded a sikert, elengeded magadat is. Azáltal, hogy elengeded magadat, azáltal növekedhetsz. Ha túlságosan ragaszkodsz a sikerhez, ragaszkodsz egy eredményhez, volt, aki túlságosan ragaszkodsz az éned egy vetületéhez, egy részéhez, és olyan, mintha mindig gyerek akarnál lenni, olyan, mintha mindig az a fiatal akarnál maradni, aki annak idején voltál. Ez nem lehetséges. Ha ezt erőlteted, akkor nem csak a világ számára leszel szánalmas, hanem saját magad számára is. Hogyha nem vagy hajlandó elfogadni a változást, önmagad változását, akkor nem csak a saját életedet fogod gátak közé verni, hanem a világ életét is, a barátokét, a családodét, a közösségedét, mindenki. A siker elengedés a titka pedig az, hogy hagynod kell, hogy új sikerek köszöntsenek be. A legtöbb ember, amit egyszer megszerzett, az fél elengedni, mert nem hisz benne, hogy megint jön valami új, nem hisz abban, hogy megint képes lesz megteremteni valamit, amit úgy hív, hogy siker. Viszont a valóság az, hogyha te egyszer tudatosan tudtál sikeres lenni, akkor képes lehetsz rá mindig. Ha egyszer megtanultál fölmászni a létrán, akkor föl tudsz mászni a kisebb létrán, nagyobb létrán, föl tudsz mászni lépcsőn, bármin eljuthatsz oda, ahol szeretnél. Ezért lényeges, hogy ne csak spontán tudjál sikert megélni, hogy a valóság ne csak spontán jön meg, hanem tudatosan is. Ha egyszer képes leszel erre, hogy létezz a határok és a határtlanság között, ha egyszer menni fog az, hogy teremtesz, amit akarsz, és elengeded azt, amit nem akarsz, akkor maga a létezés lesz benned. Maga mindenség fog a hátán hordozni, és igazából az életed, de onnantól fog a problémák már nem lesznek. Önmagában a pénz valósága sem értelmezhető, ugye csak a valóságon keresztül. Nagyon fontos, hogy azok, akik már megunták, hogy csak hiteket vagy igazságokat hajháznak, aki tényleg a végtelen valóságra kíváncsi, az fogja föl, hogy minden végtelen valósága csak minden végtelen valóságon keresztül érthető meg. Tehát egy adott téma nem érthető meg önmagában, csak mindenséggel együtt. Tudom, ezt nem könnyű fölfogni az agynak, de akkor is ez van. Logikus, amit mondok, valami határtlan, az határtlan, és pont. Pénz valóságos ilyen. Próbálom azért leszűkíteni a valóságot, hogy használható váljon. A pénz teremtésében, vagy épp a pénztől való szabadulásban segítséget nyújtson. Ha megfigyeld, a világban minden úgy működik, hogy ami egymással kapcsolatot
teremt, azok egymásban összeolvadnak akkor is, ha ez nem látszik. Hogyha két vasgolyó összeütközik, akkor is valamilyen szintű kölcsönhatás hatnak egymásra, és akkor is egyik anyagból a másikra átkerül, és fordítva a másik anyagból az egyik is átkerül. Tehát igazából mindig van egyfajta kapcsolódás, mindig van egyfajta összeolvadás. Akkor is igaz, hogy ez nem látszik. Például, hogyha egy illatos füstlőt megültesz egy szobában, a falak átveszik az illatot. Igazából nem látod, hogy az illat belekúszik a falba, de mégis. Maguk a létezők, amik léteznek, ezek a dolgok, mind megfogható, megfoghatatlan. Az energetika véget folyamatos kölcsönösnek egymással, folyamatosan adják és veszik azt, ami bennük van. Az információ ilyen téren nem csak szóban vagy írásban áramlik, hanem illatokban, gondolatokban, energetikában, térben, időben. Voltaképp az információ akkor is áramlik, hogyha meg sem történt. A pénz pont így működik. Maga az a papír fekszik, amit látsz, annak van olyan energetikája, amit nem látsz, amit nem érzékelsz. De megfelelő látásmóddal látható. Körülbelül úgy képzeld le ezt a dolgot, hogy az a bankó, amit megfogsz és odaadsz valaki másnak, az a pénz, amit te megkapsz valaki mástól, az nem egy papírdarab, vagy nem egy fémpénz, hanem egyfajta a spirálisan áramló energia. Tehát igazából te egy spirálisan áramló energiát veszel át, és ahogy a mondás szerint a pénznek nincsen szaga. Mégis az, amit valaki megfogta és odaadta neked, az, amit valaki más gondol a pénzről és odaadta neked a pénzt, azt te ezáltal, miközben a pénzt átvetted, ebbe a spirális energiaörvényt azt megkapod, és mikor a pénzt zsebre teszed, mikor a pénzre azt mondod, hogy ez már a te pénzed, abban a pillanatban magadba olvasztod, pont úgy, mintha egy illatot magadba olvasztasz. Innentől fogva, amikor pénzt adtok egymásnak, pénzt kaptok egymástól, átadjátok azt is, amit ti gondoltok a pénzről, amit a másik ember hisz a pénzről, ahogyan a másik ember megszerezte a pénzt, ahogyan a másik ember hozzájutott ahhoz a pénzhez. Magyarán arra akarok kiukadni, hogyha te nem vagy tudatos a valóságra, a pénz valóságára, ha nem vagy eléggé jelen akkor, amikor pénzt kapsz, vagy pénzt adsz, akkor olyan dolgokat is add és veszel a pénzzel, olyan érzéseket, olyan gondolatokat is, amelyek nem csak hogy meggátolnak a pénzszerzésben, hanem öntudatlanul gátolnak a pénzszerzésben. Nem fogod tudni azt, hogy igazából miért nem jön a pénz, vagy éppen miért megy el a pénz. Mint hogy gyakran azt sem tudod, hogy miért jön a pénz, nagyon gyakran mondják a sikeres üzletemberek, hogy egyszer csak a vállalkozáson összeállt, és Isten tudja miért, de jól működött, és elkezdte termelni a pénzt. Ezek azért vannak, mert olyan energiaforrások vagytok egymásnak, amit ilyen pénz útján adottok egymásnak, olyan katalizátorként működtök egymás számára, amivel vagy segítek, vagy romboljátok a másik ember például is a pénzszerzési folyamatán. Hogyha te tudatosan állsz a folyamatra, akkor te megtörheted ezt a hullámot, megtörheted ezt a spirált. A spirál megtörése nem csak akkor fontos, hogyha nem működik az anyagi forrásod, hogyha nem gyűjtsz elég pénzt, az akkor is fontos, hogyha jól működik, elmondom mindjárt, hogy miért. Ha nem működik a pénzszerzésed, egyértelműen kell megtörni ezt a fajta spirált, és lényeges, hogy számodra annyi pénzt tudja megteremteni itt a Földön, amelyre szükséged van. Lényeges, annyi energiát tudja megmozgatni a pénzzel kapcsolatosan is, amelyre szükséged van. Sose felejtsd el, hogyha Jóisten létezik és valójában határtalan, akkor épp úgy benne van a templomban, épp úgy benne van a szentkönyvekben, épp úgy benne van a szeretetben, mint hogy benne van a pénzben is. Magyarán, hogyha határtalanság valóban határtalanság, akkor a pénzben ott van minden, ott vagy benne te is. Magyarán a pénzszerzése folyamata a te lelked, szellemed, energiát kivetelése, hogyha nem rakod rendbe, hogyha nem vagy benne tudatos, akkor olyan élményeket, olyan érzéseket, olyan energiákat kapsz, amire nincsen szükséged. Pláne, hogyha éppen pénzhez akarsz jutni, és olyanokat kapsz többiektől, amik ezt rombolják. Úgy lesz tudatos maga a folyamatra, hogy amikor megfelelő mennyiségű pénzhez jutsz, akkor pillanatra megállsz, akkor nem költödész nélkül, de nem is gyűjtegetedész nélkül. Pillanatra megállsz, adsz magadnak néhány napot, akár néhány hetet is, és csak figyeled a rezgéseidet, figyeled azt, hogy mikor milyen kedved van, amikor a pénz a közletben van. Figyeled azt, hogy mik azok az árak, amik feltűnnek, figyeled azt, hogy mik azok a kiadások, amik úgy megjelennek az elmédben, és figyeled azt is, hogy mi az, ami nem számít, mi az, ami természetesen könnyedén megy. Legtöbb embereknek pénze van, bizonyos dolgokra szívesen költ, bizonyos dolgokra nem valamiért. Gyakran megfigyelhető, hogy nagyon sok gazdag ember
nagyvonalúan szórja a pénzt, adja oda jatra az étterembe, simán rákölti a barátnője, feleségére, a férjére, a barátaira hatalmas összegeket, majd utána egy óra múlva filléres tétleg ordibál az alkalmazottakkal, és 1 forintért is képes lenne megvenni a saját anyját is. Ez azért van, mert az illető nincs kiharmonizálva a pénzzel kapcsolatosan, nem éli a pénz valóságát, és olyan energiáknak engedelmeskedik, amiket abban az adott pillanatban attól az adott bankottól kap. Tudom, nagyon furcsa hangzik ez így, főleg egy materiálisan gondolkodó ember számára. De maga a folyamat racionális és érthető. Azok az energiák, azok az atomrezgések, azok a hullámok, amiket a pénzzel magadhoz veszel, azok beépülnek a te testedbe, beépülnek az adatba, beépülnek a szellemedbe. Ahogy valaki gondol a pénzre, ahogy valaki gondolkodik a pénzről, azt a gondolatot te megkapod akkor, amikor a pénz a zsebedbe kerül. Tehát neked nincs más dolog, hogy megtörni a folyamatot, megtörni ezt a negatív, fogalmazok így negatív, vagy inkább romboló spirált, mondjuk akkor, amikor pénzhez jutottál, vagy akkor, amikor éppen nem, valami elúszott a lehetőség, akkor fogod magad, megállsz és hagyod, hogy épp abban a pillanatban te mit érzel a pénzről, épp abban a pillanatban te mit gondolsz a pénzről. Hogyha képes vagy így figyelni magadra előbb-utóbb néhány év alatt, meg fogod érezni azt, meg fogod látni azt, hogy mi az a gondolat, ami valóban téd a pénzről, és mi az, amit valaki mástól kaptál. Valahogy úgy lesz a különbség, mint amikor hirtelen van egy ihletszülte gondolatod, ami zseniális és tökéletes a tiéd, illetve van az a gondolat, amit a barátok, ismerősök, vagy épp a főnököd akar rád erőltetni. Fogod érezni a kettő között a különbséget. Ugye mondtam az előbb, hogy ezt a pénzzel kapcsolatos spirált akkor is meg kell szüntetned, hogyha építő jellegű, hogyha azt éled meg, hogy telnek a hetek, a hónapok, és valamilyen különös szerencsés véletlenek folytán csak jön, és csak jön, és csak jön a pénz hozzá. Tudom, furcsa hangzik, hogy miért kell megszüntetni a sikeres folyamatot. Azért, mert az a folyamat nem a tiéd. Azért, mert hogyha a siker, mint szellőt, mint szelet meglovagolod, de nem tudod, hogy az honnan jött, nem tudod, hogy hová tart, nem tudod, hogy miért következett az be, akkor ki leszel szolgáltatva a pénznek, ennek az energiának, ami abban a pillanatban építő jellegű. De beszéltük már korábban, hogy minden, ami felemel, minden, amitől magasra kerülsz, az idő után vissza is fog rántani, idő után zuhannod kell. Hogyha ezt a külső teremtő folyamatot, amit a többi embertől mondjuk kaptál, ezt a külső teremtő pozitív, építőleg energiaspirált nem tudod megszüntetni, akkor azt jelenti, hogy nem vagy képes uralni a folyamatot. És igen, rövid távon fölemel, de hosszú távon oda fog csapni a földhöz. Maga a pozitív erőgű folyamat megszüntetése az a következő. Ez nem is megszüntetés igazából, hanem a folyamat kézhez vétele. Amikor nagyon dübörög a szekrény, mikor azt éled meg, hogy nagyon jön a pénz, akkor nincs más dolgod, mint ugyanúgy megállni egy pillanatra és figyelni azt, hogy éppen hogy változtatott meg a pénz. Gyakran lehet azt hallani, szokták mondogatni, hogy valaki gazdag lett és hirtelen nagyon megváltozott. Ez nem igaz. A pénz téged nem változtat, mert csak előhozza azt, ami benned volt. Ez a többi emberektől kapott energia. Ez a spirál, amit a pénz, hangsúlyozom, láthatólagosan megjelenít, akinek van hozzá szeme, látja a pénz energiáját, látja, hogy magát a bankot milyen ilyen spirálszerű energia kötfelhő veszi körbe. Ez az energia, ez a másodlagos kapott spirál igazából pozitív irányba terel, de akkor is meg kell tanulnod azt, hogy fölfogd, hogy kitől jött, hogy fölfogd azt, hogy merre visz téged, és azáltal, hogy megtanulod ezt megváltoztatni, azáltal el fogod érni azt, hogy a pénz téged nem változtat meg, nem hozza elő beled azokat a tulajdonságokat, amiket nem akarsz, hogy előjönnek. Tehát amikor nagyon megy a szekér, amikor nagyon sok pénzed van, akkor nincs más dolgod, mint figyelni egy picit, néhány napra, néhány hétre megállni, és figyelni, hogy mit változtál a pénz hatására, mik azok a dolgok, amik előjöttek belőled, azok, amikre igazából nincs szüksége. A legtöbb ember, amikor észreveszi azt, hogy a pénznek köszönhetően, a hirtelen jött sok pénznek köszönhetően, mondjuk nagyképű lett, felelőtlen lett, lenézi a többi embert, stb. Ha valaki ezt észreveszi, akkor ezt igyekszik visszafogni, visszafolytani magába, megint próbál normális ember lenni. Ez hatalmas hiba. Ugyanis, hogyha valaki a pénz hatására meglátott olyan tulajdonságokat magában, amiket korábban nem vett észre, ha valaki a hirtelen jött sok pénz hatására olyan önmaga és a világ számára kellemetlen tulajdonságokat él meg, amiket nem akar, hogyha ezeket visszafolytja, akkor nem látszik semmi. Gyakran elmondom, hogy a szőnyeg alá söpört szemét, az még szemét marad.
Ha ezeket a tulajdonosokat elfolytod magadba, akkor először meg fogják mérgezni az életedet, később megmérgezik a családodét, utána pedig megmérgezik magát a pénzteremtések folyamatát. Nem véletlenül lehet megfigyelni azt a folyamatot, hogy nagyon sok hirtelen meggazdagodott ember, amilyen gyorsan meggazdagodott, olyan gyorsan el is szegényedik. Ez azért van, mert amikor a pénz elkezdi megváltoztatni, hangsúlyozom, nem megváltoztatja, csak a benne lévő elfolytott tulajdonságot előhozza, akkor ezeket a tulajdonosokat visszafolytja és nem éri meg. Igenis, hogyha azt éled meg, ha észreveszed magadon azt, hogy a pénz hatására tegyük fel, rossz indulatúbb lettél, zsugoribb, bunkóbb, akkor igenis ezeket meg kell tudnod élni. Tudatosan meg kell tudni élni. Ez azt jelenti, hogy amikor jön az érzés, akkor ezt elengeded, kiengeded magadból. Nem kell feltétlenül rárakni a többi emberre, nem kell feltétlenül a többi ember fájdalmára játszanod, de hagyd, hogy eltagonyázz ebbe a gondolatba, hagyd, hogy mikor ott ülsz a pénzhalmok tetején, a hatalmas házadban, nyugodtan játsszál a képzeleteddel azzal, hogy te vagy a király, és azért, mert most hirtelen néhány millió dollárod, most te mindenkinél többet érsz. Persze ez nem igaz, de a játék szempontjából fontos. Az sem igaz, amikor azt hiszed magadról, hogy sokkal kevesebb vagy a többi embernél, az sem igaz, mikor szerénykedsz a többi ember kedvére. Mint csak a játszma része. Ahogy nem tagadod meg azt a játszmát sem, ne tagad meg ezt a játszmát sem. Magyarán, hogyha ez a pénzspirál éppen sikeres az életedben, akkor hagyjad, hogy mint magával hozott ez a sok hordalékot, az életedben ott legyen, hiszen ott van, nem tudod megtagadni. Hogyha hagyod, hogy ez így kijöjjön belőled, akkor ez a fajta másodok kapott pénz-energiaspirál a te kezedbe fog kerülni. És akkor szabadon dönthetsz a későbbiek folyamán is, hogy még több pénzt szeretnél, vagy éppen megelégsz azzal, ami van, akkor szabadon dönthetsz, hogy amikor úgy hozza majd a sors, mert a sors az már csak olyan, hogy elszegényedsz, akkor megint képes lesz újra talpra, és megint képes lesz újra annyi pénzt szerezni, amelyet te akarsz. Nagyon sok férfi mondja azt büszkén magáról, hogy ő nulláról kezdte az életét, hogy ő többször is újra kezdte az életét, mert több ilyen szegényedésre, gazdaságos hullámot megélt. Ők nem belkül büszkék magukra, ez azt jelenti, hogy képesek úgy teremteni, képesek úgy élni az életükben, ahogy ők szeretnének. Hogyha a pénzszerzések gondjaid vannak, hogyha gondod van azzal, hogy nincs, vagy azzal, hogyha van, akkor tudatosan meg kell próbálni megérteni ezt, amiről most szó van. A pénz valósága az az, hogy épp olyan végtelen, épp olyan határtalan, mint bármi más. Épp úgy a pénznek is vannak rendszerei, mint bármi másnak. Azáltal, hogy közkézen forog, azáltal, hogy minden ember másról gondol rá, azáltal minden népcsoport másról gondol rá, azáltal, hogy bizonyos pénzek életet adnak adott földrészen, bizonyos pénzek meg nem érnek semmit egy másik földrészen. Ezáltal minden pénz, minden energia más és más és más. Más rendszer. Neked meg kell tanulnod élni az adott rendszerekben, az adott rendszerekkel. Ha odafigyelsz magadra, odafigyelsz a pénzre, akkor a pénz határtalanságát meg fogod tudni élni. És abban a pillanatban a te határtalanságod is valódi lesz, a pénz határtalanságával képes egyesülni. Onnantól fogva nem lesz gondod a pénzzel. Onnan fogod tudni, hogy gazdag ember vagy, hogy akkor kezd, amikor akarsz, akkor fekszel, amikor akarsz, és napközben is azt csinálod, amit akarsz. Ez azt jelenti, hogy a pénz energiával együtt tudsz mozogni, a pénz valóságával együtt tudsz létezni. Akinek csak pénze van, de napi 16 órát dolgozik érte. Akinek nagyon sok pénze van, de azt veszi észre, hogy az életét egyetlen percét sem élvezi, mert mindig azon gondolkozik, hogyan lehet még több, az a pénz energiái maga alá gyűrte. Azt hiszem felzabálta az energia, az erő, amit a pénz által a többi embertől megszerzett, és amit a pénz belőle kihozott. Az, aki valóban egy a pénzzel, annak a pénz fontos, de nem lényeges. Az, aki valóban a pénz határtalanságát, a pénz valóságát meg tudja élni, az tisztában a pénz értékével, de nem értékeli túl. Hogyha nagyon misztikus volt, amit mondtam, akkor ne foglalkozz határtalansággal, hagyjad, hogy a maga határtalanság meglegyen az életedben. A legtöbb spirituális útkereső, legtöbb gondolkodó ember nem jut el sosem határtalanságig, egy ködös fogalom maga számára, halad a maga útján, halad a maga vallásán keresztül, hisz a jóban, hisz a rosszban, hisz a békében, hisz a háborúban,
úgy gondolja, hogy vannak a világban igazságok és vannak a világban hazugságok, és a minden szép és jó, és mind igaz is. Hogyha viszont úgy érzed, hogy már sok mindent láttál a világban, hogy már úgy érzed, hogy sok mindent próbáltál a létezésben, de igazából nem találtad meg sosem a helyét. Hogyha úgy érzed, hogy nagyon sok kérdést tettél föl, nagyon sok választ kaptál rá, és elfogytak a kérdéseid, hogyha úgy érzed, hogy igazából már csak válaszaid vannak, akkor mindenképp megéri elgondolkodni a határtalanság felé, akkor mindenképp megéri odafigyelni arra, hogy kilépj a saját magad világából, a saját magad rendszeréből, hogy nagyobb rendszerré válj, nagyobb világgá változ. Nagyon fontos megérteni, hogy előbb-utóbb itt a Földön adott témával kapcsolatban, mondjuk a pénzzel kapcsolatosan, ha okos ember vagy, majdnem minden szabállyal tisztában lehetsz. Előbb-utóbb minden igazságát, minden hazugságát meg fogod látni a pénznek. Előbb-utóbb épp ezért a saját intellektusodnak köszönhetően el fogod érni a saját elmét korlátai. Túl kell nőd a korlátokon, különben vagy a saját elmét zabál föl, vagy a pénz energiája fog felfalni. Ha a korlátokon túllépsz, akkor a szabadságod végtelenné válik, mert a végtelen változásban fogsz tudni te is végtelenül létezni, úgy, hogy megéled a végtelen vég adta lehetőségeket. Nem véletlenül fejezem így ki magam, nem nagyon lehet ezt fizikai fogalmakkal leírni, a valóság a fizikai fogalmak számára túlságosan határtalan. Viszont, hogyha eléred a magad korlátait, hogyha nagyon sok könyvet elolvastál, hogyha nagyon sok okos embert meghallgattál, hogyha nagyon sok tapasztalatot levontál már a mindenségről, akkor előbb-utóbb oda fogsz lyukadni, hogy már nincs más, csak az, hogy feladd azokat a falakat, amik te vagy, és feladd azokat a korlátokat, amiket most önmagadnak hiszel, nem önmagadénak, hanem önmagadnak hiszel, és egy új létezőbe fogsz lépni. A legtöbb spirituális iskola, a legtöbb vallás, a legtöbb filozófia voltak épp ezt tanítja, és ezt próbálja neked átadni, hogy lépj túl a saját falaidat, hogy legyél nap-napra több, máshogy fogalmazzák, azt mondják, hogy világosodj meg, vagy éld meg a szent lelket, stb. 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 Viszont, ha megfigyeled, ha minden határtalan, ha minden végtelen, akkor a pénzen keresztül épp úgy megtapasztaltad a határtalanságot, a végtelenséget, mint bármelyik másik úton keresztül. És mivel ember vagy itt most a Földön, ezért logikus és javasolt, hogy az emberi úton indulj meg, és az emberi valóságokon keresztül haladj. Hogyha lábaid vannak, akkor teljesen fölösleges arra vágynod, hogy mikor fogsz repülni. Akkor használd a lábaidat. És a valóság megismerésére a séta itt a pénzen keresztül vezet. Sose szégyeld azt, hogyha van pénzed, azt se szégyeld, ha nincs. Sose görcsölj azon, hogy legyen pénzed, de azon se görcsölj, hogy éppen nincs. Hagyjad, hogy ahogy a családod körül, hagyjad, hogy a munkádban, ahogy a sikeredben, úgy a pénzedben is megtestesülj. És akkor nagyon nagy baj nem lehet.